Ossárucu! Arászureg! Kednás! Ostá! Csak neked is! Csak neked! Hogy képzeled te? Kérd csak is! Vicsi! Pirom! Pirom! Ja! Nem olyan száraz, hogy ezt Vicsi! Menjél meg, nem! Na, akkor ki van? Hozzá! Edd meg! Csak ez kell. Nem veszik? Megvan, haha. Akkor kapcsolat ki. A sárucu, perászureg! Te nagy! Ezt a gát! A sárucu, perászureg! Hogy képzeled te? Egy nagy ostá! A sárucu, perászureg! A sárucu! Ó, meg van a fejében is. Hol a fejében van? Figyeld már! No, ez emléket fel kell rakni. Most milyen az emléke? Te most filmezzel? Nem, de hogy. Aha. Nem tudtam miért csinálni, úgyse lesznek a fejed egyébként. Ez nagy sötét volt, ami Igen. alapban is mondjuk nagy is sötét, de most még nagyobb és még sötétebb, mint általában szokott lenni.